Sziasztok! Tengermély tisztelettel és szűni nem akaró szeretettel köszöntelek titeket. Az én nevem Attila, és a Gállurfi nevű YouTube csatornát nézitek. Ma egy újabb reakció videóval készültem számotokra, egy érdekes témával, amely elég megosztó lehet sokak számára, és ez nem más, mint a Reakció csatorna videója, amely a rabszolgaság rövid történetét mutatja be. Szerintem azért is érdekes a videó, mert tisztázódnak dolgok az emberek fejében, és ami a legszimpatikusabb, hogy az előadó egy színesbőrű hölgy, így az elfogultságnak a vádemelési lehetősége úszott is a vadhajtások táborát gyarapítók között. De ne is húzzam a drága időtöket, kezdődjön a banzai! And now for a brief history of slavery. Here's the first thing you need to know. Slavery was not invented by white people. It did not start in 1619 when the Úgy tűnik a videó kezdetén, hogy alá akarják húzni, hogy nem a fehér emberek kezdték a rabszolgatartást. Viszont az egy tény, hogy a rabszolgatartás több ezer éve tart, még a napjainkban is lehet vele találkozni. Valószínűleg arra is kitér a videó, hogy az európai embereknek, afrikai emberek adtak el rabszolgákat, viszont szerintem nincsen semmi mentsége sem a fehéreknek, sem azoknak, akik eladták a rabszolgákat a tetteikért. slaves came to Jamestown. It existed before then. It did not start in 1492 when Columbus discovered the New World. In fact, when the intrepid explorer landed in the Bahamas, the native Taino tribe hoped that he would help them defeat their aggressive neighbors, the Caribs. The Caribs enslaved the Taino and, on occasion, served them for dinner. Slavery existed in Africa, Asia, and the Middle East. The word slave actually comes from the Slavs of Eastern Europe. Millions of them, all white by the way, were captured and enslaved by Muslims in the 9th century and later by the Ottoman Turks. Slavery existed when the Roman Empire controlled the Mediterranean and most of Europe from the 1st through the 5th centuries. Slavery existed when Alexander the Great conquered Persia in the 4th century BC. It was so common that Aristotle simply considered it natural. The slave master model was just how the world operated in the great philosopher's day. Így igaz, viszont egyik módja sem elfogadható a rabszolgatartásnak, mindegy honnan nézzük. És csak azért, mert tőlünk távol volt, attól még mindig egy nagyon rossz dolognak tartom a létezését. És nagyon szomorú, hogy mikor nagy filozófusok koráról beszélünk, az értelmiség csúcsáról, akkor egy ilyen beteges hozzáállással találkozunk, mint a rabszolgaság normalitása az ő idejükben. Slavery existed during the time of the ancient Egyptians 5,000 years ago. As far back as we can go in human history, we find slavery. As renowned historian John Steele Gordon notes from time immemorial, slaves were a major item of commerce. As much as a third of the population of the ancient world was enslaved. Here's the second thing you need to know. White people were the first to formally put an end to slavery. In 1833, Britain was the first country in the history of the world to pass a Slavery Abolition Act. Igen, ez jól hangzik, viszont ne feledjük, miért is volt erre lehetőségük. Azért, mert a rabszolgatartás az ő kezükben volt, és ők irányították ezeket az országokat, ahol ez a jelenség része volt a mindennapoknak. They were quickly followed by France, who in 1848 abolished slavery in her many colonies. Igen, papíron így van, például fizikailag Franciaországban már sokkal korábban befejeződött a rabszolgatartás, és nem is engedték már meg, csak nem volt törvénybe iktatva. Ezért még akkor sem jár a piros pont, mert a mai gazdasága ezeknek a rabszolgatartó országoknak más nemzetek kirablásából, kizsákmányolásából ered a mai napig is. Then, of course, came the 13th Amendment in the United States Constitution. After centuries of human slavery, white men led the world in putting an end to the abhorrent practice. That includes the 300,000 Union soldiers, overwhelmingly white, who died during the Civil War. Azért nem kell annyira fényezni az uniót, mert a legtöbben nem a rabszolgák felszabadításáért mentek harcolni, csak azért, hogy fennmaradhasson az unió inkább, és csak előre haladtával a háborúnak kezdték átalakítani a rabszolgaság ellenes háború céljává
a háborút. Ideológiai alapon azért nem kellene azt mondani, hogy egy nagy felszabadító háború volt, mert ez így, ahogy próbálják elénk tárni, nem igaz. Now, am I saying that this makes white people better than anyone else? Of course not. My purpose here is to simply tell the truth, and the truth is that human history is complicated. No one, regardless of skin color, stands guiltless. Na, evel egyet tudok érteni, szerintem is így van. Yet today we are never told to consider the murderous Persian Empire or the cannibalism of indigenous tribes of North and South America or the heinous actions under the imperialistic Muslim, Chinese, Mongol, or Japanese empires, to name just a few. Instead, we're told that slavery is a white phenomenon. És megérkeztünk. Ha európai szemmel meg nyugati szemmel nézzük, akkor igencsak ráismerünk a jelen ideológiájára. Amúgy a nyugati világ szereti magára venni a világ összes bűnét, legalábbis úgy tenni, mintha csak mi lennénk a bűnösök, de ez ideológia csak, és a cél egészen más. Mert egy megtört, töredezett társadalmat sokkal könnyebb irányítani, mint egy erős, akaratú, karakterű társadalmat. And like all persistent lies, this lie spawns a bunch of other lies. On social media, I come across extraordinary depictions about how Africans lived like pharaohs before Europeans came and laid waste to their paradise. I wish any of this were true, but it's not. It's a fantasy. Amúgy, ha a social médiát nézzük, meg a trendi média platformokat, nagyjából ez jön le, mintha klassz kis életükből kiragadták a kis hercegeket. Persze, aki ismeri a történelmet, az máshogy tudja. Itt ami a lényeg az az, hogy a rabszolgavásárló ugyanannyira hibás volt, mint az, aki eladta őket. Nem volt egyik se jobb, se rosszabb a másiknál, a bűn az csak bűn marad. The truth is that Africans were sold into slavery by other black Africans, and in many cases, sold for items as trivial as gin and mirrors. Whites didn't go into the interior and round up the natives. They waited on the coast for their black partners to bring them black bodies. The stark reality is that our lives had very little value to our ancestors. Here's the third thing you need to know. If you think slavery is a relic of the past, you're wrong. There are some 700,000 slaves in Africa today, right now. Sajnos ez így van, és ezek csak becslések. De nem is kell Afrikába menni, mert itt Romániában is volt a hírekben egy ilyen eset, Dél-Romániában, ahol rabszolgaként láncon tartottak embereket, és sok ilyen esetről lehet hallani még Európa szerte is. És ez a szomorú valóság, amivel annyira keveset foglalkozik a sok beteg ideológiával elfoglalt nyugati társadalom. Az a vaknyugat, aki lekötött szemmel él, és kirekeszt pillanatok alatt bárkit, aki nincsen vele egy véleményen. És itt van az igazi társadalmi probléma. Nagyon könnyen szankciókat adnak a nyugati hatalmak, mikor üzleti érdekük ezt kívánja. De nem tesznek semmit, mikor az emberiséget érintő, igazi problémákat kellene megoldani, mint a rabszolgasság, emberkereskedelem, természetrombolás, éhezés, egyenlőtlenség és sok más ilyen igazi probléma. The lowest estimate that I could find. Other sources say there are many more. For context, that's almost twice as many slaves as were ever brought to the United States. Child soldiers, human trafficking, forced labor, these are the conditions that currently exist within the same sub-Saharan region where the transatlantic slave trade originated. African bodies are being sold today like they were sold then, and no, they are not being purchased by any country of white men. In fact, slavery, by any traditional definition, is exclusively practiced today within non-white countries. But we hear almost nothing about that. Nem kell a fehéreket tisztára mosni, mert, ahogy mondtam, a bűn az csak bűn marad. Just like we hear nothing about how slavery was universal until good people in Europe and America ended it 2 centuries ago. Why? Because our so-called leaders, black and white, wouldn't profit from it. Black victimhood is nothing if not profitable. It elects politicians and funds racial grievance groups. And if Black Americans began to view themselves as partners in the American dream, if we embraced the patriotic spirit that holds... Igen, a jó kis áldozatkártya, ez mindig működik.
Ezt fehérek is használják, meg feketék is. Ez mindig egy ütős kártya. All men are created equal, the patriotic spirit that is our real heritage, then the race hustlers would soon be out of business. And who wants that? I'm Candace Owens, author of Blackout for Prager University. Ez egy érdekes kis videó volt, és végeredményben azt tudom mondani, nem egy fehér rabszolgatartó tisztító videót láttunk. De ezt mindenki eldönti saját maga. Sokakban az a ténykép él, mintha a rabszolgatartás egy a fehérekre jellemző kivételesség lenne, és ezért is annyira jó ez a kis videó, mert a történelmi valóság kicsit más képet mutat. A legjobban a modern korunk agymosott fiatalságának és az illúziók mámorában élő liberalista ideológia diktátoroknak lesz egy érdekes videó, mert amit jelenleg az iskolákban is tanítanak, annak kevés a valóság értéke. Évről évre azt vesszük észre, hogy sokan a történelem hamisítás útját válasszák, csak azért, hogy alá tudják húzni a gondolataik igazságát, és ez egy nagyon erkölcstelen hazugvilág képet fest elénk. Candace Owens nagyon jól összerakott történelmi tényeket mutat be, amelyek sok ember számára újdonságként fognak hatni. Az igazat bevalva sok érdekes apróságot tudtam meg én is. Kíváncsian várom az észrevételeket. Ti mit gondoltok a videóban elhangzottakról? Hogyan látjátok a mai szemmel a világunkat? Milyen irányba megy a világ? Ez a Gálurfi nevű YouTube csatorna, ahol olyan dolgokat is kimondok, amiket máshol nem mernek. Megnézek érdekes és kényes témákkal híreket, videókat, és reagálok az én sajátos módomon rájuk. Az én nevem Attila, és köszönöm a megtekintést. Ne feledd, a feliratkozás ingyenes, osszad meg a videót a barátaiddal, és előtte kattinthatsz egy nagyot a like gombra. Találkozunk a következő videóban, sziasztok!